Sziasztok, Ricsi vagyok. Itt vagyunk a Meta Kft-nél Abátszalókon. Balog Istvánhoz látogattunk el, aki vásárolt tőlünk egy Zokon 240-es seprőgépet, amit itt az ipartelepen szoktak alapvetően használni, hogyha a porosabb vagy sárosabb a föld, akkor, amint láthatjátok, üzembe helyezik és használják ők. Amit tudni kell róla előjáróban, hogy mechanikusan állítható, hogy milyen szögben szeretnénk vele dolgozni, valamint hogy milyen magasan, de hogy pontosan ez hogy is működik, ezt majd inkább a profikra bíznám. Gyertek és nézzük meg közelebbről, hogy miről is szól ez a gép egészen pontosan. Magasságát ezzel a karral tudjuk mechanikusan állítani, több fokozatunk is van, egyszerűen csak kihúzzuk, letoljuk, visszanyomjuk, és már ott is vagyunk, most egy kicsit lejjebb raktuk. Az, hogy milyen szögben álljon a gép, azt ezzel a csappal tudjuk szabályozni, valamint ezzel a karral. Egyszerűen csak levesszük a csapot, meg is vagyunk, és már is arrébb tettük, és tudunk vele szögben is dolgozni. Meta Kft. A felvétel idejére részünkre bocsájtotta a gépet, ám ilyen szárazság esetén mindenképpen javasoljuk a vízpermet használatát a por elkerülése végett. Az Zokon Sweeper 60 cm-es átmérőjű kefével kapható, ami opcionálisan sima kefével, vegyes kefével vagy speciális hókefével is kérhető. A gép működtetéséhez 2 pár hidraulika csatlakozó szükséges, valamint a gépnek minimum 30 liter per perces olajteljesítményre van szüksége a működéshez. A seprőgép alapvetően 3 támasztókerékkel rendelkezik, de a gyűjtőtartályos verzióhoz 4 támasztókerék tartozik. Ez a típus 240 cm széles, de kapható 150, 195 és 280 cm-es szélességgel is. A 240-es típuson a tartály mérete 247 liter. Választható opciók hozzá: hidraulikus oldalszögállítás, univerzális csatlakozás, hidraulikus szelep, amely a hidraulikus kefé és gyűjtő tartály ugyanazon a körről való üzemeltetését biztosítja, hidraulikus oldalkefe, vízpermet rendszer víztartállyal. A gép és a tartály tömege összesen 500 kg. A gépet 10 magassági fokozatban lehet állítani, valamint 20 fokkal lehet oldalra fordítani mechanikusan. Megvásárolható Cat 2-es első és hátsó felfogatással, valamint univerzális csatlakozással bármilyen rakodógépre. Ezt szeretném neked átnyújtani, István, parancsolj, illetve még egy kis apróság. Köszönöm. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt lehettünk, tényleg. Itt voltatok. Egy élmény volt. Köszönöm. Hát köszönjük szépen. És hát srácok, következő videóban találkozunk. Hogyha tetszett, akkor lájkoljátok a weboldalunkat, a YouTube oldalunkat, iratkozzatok fel, vagy kövessetek minket Facebookon, és vegyetek sok-sok seprőgépet, mert az mindenkinek jó. Sziasztok! Sziasztok.